A modern trauma és stressz pszichológia a klasszikus harc, menekülés, lefagyás reakciók mellett egy negyedik mintázatot is megkülönböztet, ez pedig maga a faun, mint megfelelési vagy megnyugtatási reakció. Maga ez a faun response olyan túlélési stratégia, amikor az egyén megpróbál mindenek felett alkalmazkodni a fenyegető helyzethez vagy személyhez, azért, hogy így elkerülje a nagyobb konfliktust vagy a nagyobb veszélyt. A fogalmat egyébként a trauma szakirodalomban Pete Walker pszichoterapeuta írta le részletesen. Maga az alapmechanizmus úgy néz ki, hogy az idegrendszer úgy méri fel, hogy harcolni nem biztonságos, menekülni nem lehetséges, és a lefagyás bizony nem fog segíteni. Ilyenkor a személy megpróbálja megnyugtatni, vagy kielégíteni a másik fél szükségletét. Ilyenkor túlzott mértékű alkalmazkodás figyelhető meg, a másik igényeit helyezi előtérbe a másik önmaga helyett, elkerüli a konfliktust, vagy automatikusan alámegy a másiknak. Ilyenkor történik meg például, hogy valaki akkor is igent mond valamire, hogyha egyébként tiszta szívből azt nem szeretné. Konfliktus helyzetben akkor is bocsánatot kér a másiktól, ha nem volt hibás, csak hogy végre vége legyen annak, ami éppen történik. Sokszor túlzottan kedves, előzékeny vagy udvarias egy domináns vagy egy agresszor személlyel szemben. Nagyon gyakran olyan környezetben fejlődik ki, ahol a biztonság a másik ember hangulatától volt függő. Például, ha valaki kiszámíthatatlan családi légkörben nő fel, ha autoritár vagy agresszív személyekkel él hosszú távon stabil életközösségben, ha tartós konfliktusai állnak fent, és nincs béke az életében egyetlen egy szintéren sem. Az idegrendszer ezekben az esetekben megtanulja, hogy a kapcsolati alkalmazkodás növeli a túlélés esélyét, ezért alapvetően behódol, anélkül, hogy végig gondolná, hogy ez számára akár hosszú távon előnyös lehet-e. Ezzel leginkább az a probléma, hogyha valaki hozzászokott egy ilyen reakcióhoz, akkor később olyan helyzetekben is bekapcsolhat, amik csak emlékeztetik az adott veszélyforrásokra, ahol ez kialakult, de valójában maga a helyzet nem rejti magában a tényleges veszélyt.